Wow. Sziasztok, Noisy vagyok, és itt van velem még Alex is, és Beck. Ja. Ciao. Na, Funcraft bemutató videó lesz, második rész. Hát amiket nem sikerült bemutatni, warpokat, azokat fogjuk bemutatni. Vagy úgy egyszerűen ismertetni a szeróval. Na, te hogy? Na, gyertek, box. Boxolunk egyet? Jössz? Gyere. Nem, Gyere, fél. mutasd meg. Jó, mutatom, várjál, de... Azt mondja, mutasd meg, mutatom. Robbanó gyorsaság. Várjál, mutatom. De ne nyomd be mindent, hogy ne is lássalak, meg ilyenek. Itt van Beck. Gyere be, Beck. Gyere, nyomjunk le egy bunyót. Várjál. Jaj, kiütöttem az üveget, várjál már. Nyomjuk neki. Szóval tűntél, itt vagy, látlak ám. Gyere, gyere. Ez mi? Hol vagytok? Jó van, Alex, nyomott magának is. Na gyertek, hozzátok, ha mehetek. Fiat damage. Ez nagyon béna. Ezt hogy csináljuk? Ne üss! Ki én? Ó. Eltűnök a semmibe. Anyát! De hát te éled az anyát, te csasz! Te csasz! Az anyád úristenit? Jé, már látom magam. Csasz! Csomódás! Várjál. Miért nem tudok csapni? Mit csinálsz? Hát nem tudlak csapni. Igen? Gyerek, diakar nélkül, na gyere! Diakar nélkül nem vagy menő. Gyere! De bazzeg, diakar nélkül nem tudsz jönni. Fogadjunk. Mert béna vagy, kijön nélkül, meg ilyen nélkül. Ennyi vagy, 5-ször megkerüllek. Jó, tehát kába főleg. Ja, úgy kajak. Na jó van, levettem. Na, most. Ez mi volt? Hol be a faszom. Na jó van, ez a warp nem lesz a kedvencem, nézzünk tovább. Per warp nether. Nézzük. G, menj. Laposra basztál. Na, nézzük. Együttés kill. Ó. Faszos. Fasza. Spawn. Hát, Ki csinálsz? Én. Na, egész jó lett. Csak lassan tölti ezeket. De amúgy jó lett. Hát ez nem a mi a bajunk, az a Minecraft baja. Jó, kusolja. Na. Per. Warp. Mi legyen? Alex. Warp Alex. Mi a fasz? Plaza. Tényleg, per warp. Plaza. Hát ez miért nem jutott eszembe? Jóska gyerek. Ne pofázzál. Lófasz Jóska. Na nézzük. Hé. Ne beszélj csúnyán, hé. Elnézést kérek. Bocsánat, nem direkt volt. Azért. Még nincs befejezve. Per... Na nem mondd! Bocs. Ó, van 200 balanszom. Hogy lehet? Add. Balansz. 2000. Nem lehet addolni balanszot? Nem. Per give balance. Per give money. Ez bolond. Noise, it is sok. Nem lehet. Picsába. Nem baj. Addoltam volna. Nézzek nekem mennyi money van. Mi? Per. Per. Money. Super Alex. Úristen. Ez hogy? Itt Per give money. Én elmentem a bankba és... Jaj, hát ez így nekem is megy, te csit. De mit tömsz tele vasruddal? Nem tömlek. Miért te Nem. hogy? Miért te hogy szereztél? Mi te addossz money-t? Nem. Nekem mennyi pénzem van? Valaki nézze jó meg. van, ez nem sikerült. Mindegy, ez a pláza. Hallod, nézd meg a Pénzért pénzem, most venni. nincs kedvem parancsot beírni. Per money. Mi a neved? Beck. Beck. Sok.
9, Mennyi? 9. Nincs köröm meg. Na menjünk, akkor Na menjünk van. tovább. Warps 2. Per Warp PvP. De azt már mutattuk. Akkajak. Akkor per Vadon. Warp. Vadon. Vadon, tényleg. Diakard előkészít. Én meg ezt fogom csinálni, ezt figyelj. Basszus. Te ne! Valakit kapott egyet. Jó van, mindegy, többet nem öljük egymást. Na, szóval... Vagy igen. Ezt most vissza... Ja. Na jó van, hagyjuk abba. Per Warps, vadon. Behívom Krix 55-öt, nem hívod bánjátok? be, de bánjuk. Ne hívd be. Na, vadon itt a PvP zónál van. A Ez kívül. meg tudja intézni, hogy 50 ember más legyen a szerveren például holnap, ez a ember, hallod? Jó van, majd akkor elintézzük később. De nem áll! De már. Jó, akkor gyerünk. Na, Folytasd a dumát! folytattam a dumát. Csá. Per rain. Off. Már én off voltam. Per time day. Most jön fel a nap. Na hát, ez a Warp vadon, itt lehet építeni, levédeni, stb. Ja, várj, muti, mami. Folytasd a Máma dumát. Mia szereti a vodkát. Nem Folytasd, szereti, ő pálinkázik. Palinka, elnézést. Na, na folytasd a dumát. Plaza, spliff, jó van, nyomjuk egy simát. Box, blue sector. De Ja, itt- azok ugyanazok. Akadályt nem mutattuk meg, ugye? De De, ezt mutattuk megmutattuk. már, jó van. Na. Figyelj, nézők, ez hülye. Na, ennyit mondok csak. Jó van, kussolj. Na, horgásztó volt. Ez hülye. Per warp. End. Anyád, már is feljött egy ember. Ez Hol lehet véletlen volt, vele hívok én is. Most mindenki. Nem, amúgy hagyjatok. Te se vett engem Skype-ra, B-res B. Jó, Igen, elfogadom. felvettelek. Leszek oly kedves. De ne fogadd el. Hát. Késő. Mik? Ja, ezekben... Szóval ennyi volt a mai adás, köszönöm, hogy Szakáljuk. megnéztétek. Sziasztok! Kusol. Nem. De... Jó, ennyi volt a mai adás. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok! Én befejeztem a videót. Hát, ahogy Alex mondta, hát több warp már nincsen, már csak ilyen admin videók lesznek, vagy újdonságok, vagy új warpok, de már bemutató videó nem lesz. Csak ilyen hülyéskedés, vagy súrvizás, vagy ilyenek. Na itt vagy? Na, én noisy voltam. Júj, kinek van ilyen hangja? Itt volt még velem Alex és Beck. Na, csá! Tomi? Cső.